Figyelj, régen én is új voltam. Tudom, mennyire nehéz, de ígérem, idővel jobb lesz. Nem tudom, Sofia. Sok utat bejártam én, vadszírten és dombon át. Szép völgy, hegyfok és mélység, 100 hely, mit szem nem lát. És volt pár furcsa lény, harcok, titkok és ármány, ugrás gyors vonatról, sőt vitt egyszer egy sárkány. Már volt sok szép kincsem, és láttam 100 csodát, mert belül itt úgy hiányzik pár kedves jó barát. Bár sűrű vad a dzsungel, de engem nem ver át, ám hogyan éltem túl, jaj, az iskolát. Rendezhetnél pizsamapartit, Mi az a pizsamaparti? vagy csatlakozz egy csapathoz. Semmit sem sportolok. Akkor indíthatnál saját klubot. És mégis milyen klubot? Nos, te szereted a kalandokat. Mit szólsz egy kalandklubhoz? Ez tökéletes! Elindítom a Hercegnő kalandklubot. És én leszek az első tag. Üdvözöllek a klubban! Oly sok kalandot éltem át, és láttam 100 csodát. Most ezért lesz pár barátom, ami tripla boldogság. Szörnyen vad a dzsungel, de engem nem ver át, így felpezsdítem tán a teljes iskolát. Yeah! Lehet most pár barátom, ez sorsfordító. Minden rendben, ezt érzem, így lesz jó. Minden tőled lett most jó. Várj, szerinted más is csatlakozik majd?